A délutáni programunkat megkezdjük itt a tetőtérbe. Arra kérnék, hogy aki még talál helyet, vagy talán még vannak székek, akkor helyezkedjetek el, vagy helyezkedjenek el, mert később a mozgással ne nagyon zavarjuk a programot. Ahogy a Richárd atya elmondta, először a énekkar egy alaphangot, egy alapérzést megad nekünk a mai beszélgetéshez. A következő programként az alapítvány szétosztja az 1%-ot a térségség területéhez tartozó iskolák között, és azt követi majd a beszélgetés az előadónkkal, amelyet Jóni András moderál. Úgyhogy kérem, hogy foglaljuk el helyünket, és hallgassuk az énekkart. Köszönjük szépen, és mivel láthatólag, hallhatólag és tudhatólag ez egy lazább szerkezetű esemény lesz, mint a délelőtti, ezért mi is egy kicsit lazítottunk a stíluson. Éppen ezért most elénekeljük önöknek Bárdos Lajos Dana Danáját. Aki tudja fejből, az beszállhat. Hey, igazítsad jól a lábad, 10 farsangja, hogy már járod. Hajdana, dana, dana, hajdana, dana, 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 dana. Hey, ez a kis danám fia, szereti az amám fia. Dana, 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 dana. Hey, a szívemnek nagy a búja, teli rózsám orvoslója. Hajdana, dana, dana, dom, Dana, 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 dom, dana, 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 dom, dana, dom. dana, dom, dana, dana, dana. Hey, dana, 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 dom, dana, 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 dom. Hagyjáség, dana, lógas, dana, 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 dom, dana, dana, dana. Hey, ne tekints, hogy rangyos vagyok, Dana, dana, 9 gyermek apja vagyok. dana, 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 dana. Hey, ne beszéljen, rózsám véve, csak lassan, ha is könnyebb. Haj, dana, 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 dom, Dana, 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 dom, dana, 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 dom, dana, dom. dana, dom, dana, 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 dom. Hey, dana, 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 csak egy szívem, feltáncoltam az éjszakát. Dana, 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 dana. Sej, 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 haj, dana, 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 haj, dana, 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 haj, dana, haj, dana, haj, dana, haj, dana, dana, dana. Elnézést, egy kicsit technikai problémája adódtak. Délelőtt ráültem a szemüvegemre, aztán hiába mondom, aztán vagy én vagy ezt nem használt, vagy ezt mondják, lényeg az, hogy egyikre sem nincs. Kedves katolikus testvéreim! Nagy öröm ér bennünket, ugyanis 22-én e hónapban Bórján Tibor piarista, és most hónap után hétfőn Etre György piarista atyák arany, illetve gyémántmisőket tartják. Most lent, mikor megyünk a Szent Misére, akkor minden padra ráteszünk egy pár szentképet Kaladanci József képével, aki a Piros rendet alapította. Kérjük, hogy vagy ott magukban, vagy otthon, mikor hazamennek, mindegyik két csodálatos atyáért egy-egy imát mondjanak el. Köszönöm szépen!
Többször találkoztunk, hogy tudják, hogy az alapítványunk mit célt szolgál. Megismétlem még egyszer, minden célzatosság nélkül. Azoktól bizonyos 1%-ot próbáljuk begyűjteni, és hát igazságosságra törekedve részrehajlás nélkül, ami vagy sikerül, vagy nem, igyekszünk szétosztani. Azok között az egyházi iskolák, óvodák, iskolák között, akik nem rendelkeznek hasonló alapítvánnyal. Ez lényeges, hogy mi csak azoknak tudjuk, alapítókiratunk szerint is ezeket a pénzeket, amit évente sikerül begyűjteni, szétosztani, akiknek ilyen lehetősége nincs. Szerencsére van nem sok, egy-két iskola, aki rendelkezik hasonló alapítvánnyal, és hát ők bizonyos sikerekkel 1%-ból gyűjtik, őket mi nem tudjuk részleltetni ebből a befolyt 1%-os pénzösszegből, mert a forrását természetesen nem tudjuk, APEC nem mondja meg, azt se tudjuk, hogy mások mennyit kapnak. Sajnos tavalyi évhoz képest csökkenés volt, hogy az adakozókedv, vagy a nyugdíjalap lett kisebb, vagy a más szervezetek többet gyűjtöttek, nem tudjuk. Körülbelül 400 000 forinttal, tehát 2 400 sikerült tavaly, tehát 2007, most 2300, 2 millió 360 000 forintot sikerült összegyűjtenünk. Tavaly volt az első év, az előző év osztható összeg keretére 250 000 forintot pályázatra tartalékoltunk, tehát az iskolák, óvodák pályázhattak bizonyos szempontok szerint. Hát el is nyertek 2, ki is fizettük már. Erre lesz lehetőség a 2008 évi adó után is. Majd akiket kérek, hogy vegyék át a juttatásokról szóló levelet, vigyék el azt a levelet is, amit szintén mellékelek a mostani pályázatnak a feltételéről, és hát hogy időbe küldjék vissza, finoman mondom, időbe, mert vannak bizonyos formai kötelmei is ennek az alapítványnak, meg hát nem olyan sok pénz az a idei évben 275 000 forint, amit felajánlunk pályázati célra, de hát ez is pénz, mert a 2 intézménynél, akitől fotókat is kaptunk, kis dolgok, de úgy látszott, hogy az óvodások nagyon örültek ennek a 100 valamennyi ezer forintból megvalósított kis projektnek. Akkor most megpróbálom kisiravizálni, hogy kiket is. Biztos jó piacon meg. Köszönöm szépen. Jó? Igen, köszönöm. Davidikum. Hallottunk már múltkor is, hogy a személyiségi jog, meg ilyeneket nem tartunk tiszteletbe. Összegeket is megmondom, 175 000 forint. És 3 papírt fogok adni. Egyet, ami a 100 illető összegről szól, egyet pedig kérek majd kellő időben, tudja minden iskola, hogy mikor, a nyilatkozatot aláírva, lestemplizve visszaküldeni az alapítvány címére, magyarán az én címemre, ezt is ismerik, mert hát az APEC fele vannak kötelezettségeim. Még egyet. Használják egészséget. Nagyboldogasszony Római Katolikus Általános Iskola, Tapolca. Hát az ifjúságnak, kisgyerekeknek még több pénz kell, ez 340 000 forint. Pápa, Szent Anna, Római Katolikus óvoda. $265 000 forint. Tapolca, Szent Erzsébet óvoda.
utca, Szent Erzsébet óvoda. Terhelik a posta költségeinket ebből a kis pénzből, de majd elkülönjük. Nem veszem már, csak tartom a mikrofont. Ott el is vihetnéd nekik fotószal. Szent István Római Katolikus Általános Iskola, pápa. $615 000 forint. Szokra. Veszprém, Szent Margit Római Katolikus Óvoda. Milyen jó, hogy be nem jöttünk. 275 000 forint. És akkor minden is elviszik. Ezt elviszed? Hát sajnos nagyjából olyan korúak szoktunk itt lenni, magunkra nézve, akik ugye általában nem vagyunk adófizetők már, tehát nem nagyon van mit az 1% címén felajánlanunk. Tehát tessék tovább mondani, minden évben mondom, azoknak, akiknek van az államfele kötelezettség, az 1%-ot ne hagyják veszni. Ez a 2,5 millió átlag utóbbi években nagyon sokat segít ezeknek az intézményeknek. Tavaly úgy be is számoltak, tavaly előtt itt mindegyik intézmény, hogy ezek a nem túl nagy összegek, mert 200 000-ben volt 600 is, azért az iskola költségvetésében ez nem egy olyan egetrengető támogatás, tehát ez is pénz, pláne ha, bár hát ugye azt halljuk a kultuszminiszter, vagy hogy hívják, hogy egyháziskolák többet kapnak, mint az államiak. De tessék tovább mondani a fiatalság adófizetők körébe, hogy hát 1%-ot ajánlják föl. Plébánosok, ugye, ahogy együttműködnek, van, ahol kiosztják a év végén a papírjainkat, nem tudjuk ellenőrizni, az a gond, hogy APEC nem közöl adatokat, nem nevek érdekelnének bennünket, csak hogy honnét jön ilyen településekről, fogalmunk nincs, csak az összeget tudjuk. Úgyhogy mi idősebbek mondjuk tovább, aztán mi ilyen kevésbé idősebb, meg a kollégáim majd igazságosan szétosztjuk jövőre is. Köszönöm szépen!